Sziasztok, én Kalandos Honor vagyok, és most bemutatom, hogy lehet egy játékos módja jól játszani. Tehát először is meg kell adni a világunk nevét például Survival. Játékos mód, én túlélőben megmutatom most, hogy lehet túlélni. Építményeket generálni fog generálni építményeket. Csalásokat nem adok. És ide be lehet írni például, beírom arany, és akkor kiad egy falut, de nem akarok. Új világ létrehozása, vajon milyen helyre fog kirakni, ezt én is kíváncsi vagyok. Remélem jó lesz a videó számára. Remélem hallatszik a hangom, mert nem tudom, mindegy. Hát itt nagyon szép kis területre rakott, csak az a baj, hogy nincs semmi fa. Ezért most muszáj elindulni. Mi van ott? Ez nem szokásos itt. Ez egy falu. Ilyen még sosem láttam. Ez nagyon különleges, mert ilyen még nem láttam. Tehát most ez úgy látszik nem is a kezdésről fog szólni, hanem erről. Mert itt kaktusz, meg annál láttam, ettől láttam meg. Nézzük kicsit be a házakba, kop. Semmi. Semmi érdekes nincs ezekben a házakban, csak itt vannak. Csak nincs ahol egy erdő, ahol. Állítom ezeket a házokat, ezeket. Ment le. Jaj, de ismerek egy helyet, egy olyan terület, nem ez az. Van egy olyan ház, mindegyik faluban szokott lenni, amelyikben van egy láda, igen, ez az, megkaptuk, megtaláltuk, ez az, itt van egy láda, és abban vas cuccok vannak. És itt egy fa, meg alma, tehát mindenféle jó kezdő cucc, nagyon jó kezdésnek. A barkács asztal kéne. Kicsit barkácsoljunk valamit a vasból. Kisütni most nem kell semmi. Aztán itt volt egy... Nem. De ez is jó. Itt a könyvtár, azt hiszem. A könyvekből ítélem meg. De itt van. És most craftolok magamnak is sisakot. Nem elég a vas. De nem 4 vasam volt? Na mindegy. De igen. 2, 3, 4. Jaj, nem elég. Ó, csinálj cipőt. Tényleg cipőt csinálok. És Vivi, ne szólj bele, bocs. Bocs, egy kicsi hangzavar. Nem jó. Ez nagyon nem jó. Ki nyitogatja az ajtókat? Nem akarok vele egy csizmát akarok. Na jó, már csak az kezdésnek... Nézzék ezt a házat. De hülyé van megoldva. Megnézzük. Nem baj, nem kapom meg. Ez azt a hülye ház. Mind hallhattatok. Ja, ez. Mit tesznek, hogy mit csinálnak. Engedjetek ki. Ilyet még sosem láttam. Na mindegy. Nem kell kerítés. Na, itt a mező, de egyetlen egy gond van. Nincs erdő, ami nekünk most nagyon nagy fontosságú lenne, de hát ha nincs, hát így kell megélni. És nem engedélyeztem a csalásokat. Facsemete. Na. Abból lesz egy fa. Megnézzük. Itt kéne. Most szerezzünk valahonnan egy ágyat. Most egy kicsit csalok, hogyha remélem innen ki lehet szedni. Nem. Ágy. Remélem ki lehet szedni. Igen, ez az. Azért, hogy majd ha kellene. De először is kéne keressünk egy erdőt, ami onnan tudnánk fát szerezni. Hát ez most, meg is van. Ott vannak fák, ami azt jelenti, hogy ott erdő is van. Egy nagy tobon kell át keresztül menni. Mindegy, majd craftolok egy csónakot, majd azzal fogok mind átmenni. Hát eléggé messze van a kezdőponttól, úgymond. Várjál, per.
meg akarok próbálni valamit. Ezt láttam, hogy így is lehet, hogy persze time, és 0, és akkor pak. Ja, nem lehet. De itt van az erdő. És most vágjunk fát, ami ezzel kellett volna kezdenem, de hogyha nem kaptam erdőt, hanem ezt a szép falut. Az a lényeg, hogy először is a legfontosabb eleme a Minecraftnak az a fa. Anélkül nem lehet elkezdeni a Minecraftot, sehogy sem. A fa az első, amit meg kell szerezni ahhoz, hogy túléljük. Főleg, hogyha túlélőben játszunk. Mert másképp nagyon nem tudom, hogy lehet túlélni ezt a Minecraftot. Na, kell egy kis tehén. Na, agyombőrt. Na, halljál meg, úgy. Yes, már kaptam is egy mérföldet. Jaj, de jó helyre mentél. Most ott én kedvemre üthetlek. Nem. Na. Ide én is beestem. Mindegy. Na úgy. Na jó, akkor... Hát ez a videó nem jó, inkább leállítom. Állíts le.